Look. Rip that tongue out. Come on. Hand over the rifle. Over my rotten meat. Get her! Ezt a hülyeséget. De legalább sikerült. Hát, srácok, lányok, amondó vagyok. Ezt a melót úgy, ahogy van, hanyagoljuk. Tehát ez tényleg csak úgy, hogyha, ha könnyű fokozaton nyomom a játékot. Amúgy meg esélytelen. Tehát ez nekem nem megy. Úgyhogy ezeket a bunyókat, ezeket hanyagoljuk, békén hagyjuk. Max leges-leges legvégén lehet, hogy foglalkozunk velük, úgyhogy visszaállítom könnyű fokozatra. De nem, tehát ez nem az a karakter, nem így építettem a karaktert. Érzem, hogy a testbe kéne, érzem, hogy az utcai bunyóba kellene, és mivel ugye nehéz fokozat, és mivel alacsony fokozaton van a bunyózás, ezért szerintem nem ütök akkorát, amekkorát kellene, hogy üssek. Szerintem legalábbis. Úgyhogy ezeket itt most itt elfelejtjük. Úgy, ahogy van. Hallom, csúnyára fordult a dolog. Bakkal. Az a fickó mindig is imlis volt, örülök, hogy egy darabba jötték ki belőle. Igen, mert van a Kabuki, a Buck, Cézár, meg az állatok klubja, Rino. Igen, ezeket kellene ugye megverni. Ökölharcban. Majd egyszer talán, de itt így jelen pillanatban nem. Na, de hát hogyha már akkor nem ezzel foglalkozunk, akkor foglalkozzunk mással. Menjünk, csináljuk meg a Rogue-nak a küldetését. Vörös profétánál ugye várni kell. Menj Judy lakására. Hívd fel Sandra Dorsettet. Madarat tolláról menj a jelzett irányba. Halálos iram. Na. Halálos iram. Igen, ragadozó a csúcson, menj az első emeletre a Notel Motelba. Nézzük meg ezt! Ez a Meredith-es történet. Ha jól emlékszem, akkor ez a Meredith. Ugye aki a legelén ugye ott a militekes, amikor cseszekedtünk a... Nem a Tiger Claw-szel, hanem a Maelstrommal. Még nagyon-nagyon az elején. Mikor azt a pókgépet kellett hát megszerezni ugye a Maelstromtól. Na. Azt mondja, menj az első metre a Notel Motelba. Már nem erre jövünk. Notel Motel. Na nézzük akkor, hogy mi vár itt ránk.
Remélem semmi durva dolog. Bet you didn't expect to see me here. Hát... mi ez a kés? És most mi lesz? So what now? Jaj. Till next time then, V. Corporate God's willing. Jó, hát kicsit mi is élvezhetjük az életet, nem csak Johnny. Ennyi volt? Igen, ott leszek. A két ember a rossz helyen találja magát a megfelelő időben. Most ez hol van? Itt van. És erre nem tudok rá válaszolni. Jó. Hát akkor ez így ennyi volt. Ez egy gyors menet volt. Mondhatni. No. Oké. Beszélj a zsarukkal, találkozz Rogue-gal, beszélj Nix-el. Menjünk Nixihez, jó? Vagy Nixhez. Ezek az ikrek, igen. Madrat tolláról, az meg Judy. Majd akkor Judyékkal is majd nem sokára foglalkozunk. Hát jó, már Reddittel volt egy kis kaland. Szép volt, jó volt, elég is volt. Na. Mit akartam? Telefon. Ja, de nem, először Nix, csak kell egy gyors utazópont. Az viszont ott van. Na, akkor hajrá. És akkor az Afterlife-ba kell mennünk? Szerintem nem. Bár azt te ki tudja. Ja, megnézzük. De, lefelé kell mennünk, igen. Az Afterlife-ba kell... Nincs harc. Játék fejezd be. Look who we have here. Beszélj Nix-szel. Ez nem. V, baby, Szevasz. listen. Got a yarn for you. Quick biz, that is. You interested? Mondjad, All miről van lay it szó. on me. Was cruising the net, you feel? And I spotted an interesting classified. Wait, let me guess. Performance enhancers. He used Mr. Stud cheap. Now, I'm a serious man, V. And serious matters are what, if not all, that concern me. Somebody's selling a book of spells. Edition dating from before the first net crash. Now, you know a thing or two about that, don't you? Like how much that soft could run you and earn you. Want me to clup it for you, don't you? No clipping required. Just buy the damn thing. Reimburse you twofold. És te miért nem tudod megszerezni? Sending me out to do your shopping? Want a case of Nicola with that? Algae chips? Think on it, V. A treasure, and someone's willing to part with it. Now who does that? The hard up, V. And Desperados got this unsavory side. They're unpredictable. One word off their mood, and they reach for their heat. That's why I need you to meet the seller. You got heat at the ready. Az tény.
Jó van. Okay, will do. That's my girl. Zipping you the deets on the cellar. And luck be with you all the way. Hív fel R3N-ot. Have something for her too. Na, hé, van egy melóm, neked ugorj be, ha van egy perced, Nix megosztott önnel egy névjegyet. Vettem, kösz. Új kontakt hozzáadva. Meló frissítve Chipinin, de miért? Miért van frissítve a Chipinin? Ne legyen frissítve. Na, még nem tartunk ott. Nem, rossz gomb. Ez Bugbear, nem? Vagy Reno? Lehet, hogy Renónak hívják. Hey, you looking for the book? Ez így van. Sounds about right. Price non-negotiable. You'll need to pay in full on pickup. Clear enough. Agreed. Preem, I flicked you the address. Come by your lonesome. Egyedül gyere, mindenhol van szemem. Jó, nem probléma. Igen. Hol van ez a izé? Ez a Reno. Itt van. És Viktorral mi a helyzet? Hé, V, most jutott eszembe, nem kezdheted jó pályafutásodat a nagy menők között valami rongyos pólóban. A szél sokkal erősebben fúj odafent a világ tetején az olyan öregeknek, mint én utálják nézni, ahogy ti gyerekek megfáztok. Hagytam neked pár dolgot a lakásban, próbáld csak fel őket, és fogadok, hogy pont jók lesznek rád. Aztán még ilyen plusz ruhákat is ugye adtak. Ilyen Witcheres jacket meg hasonló. Ennyi, ezt azért leválaszolom. Örömmel hallom amúgy is, csa. Porosodtak a szekrényen mélyen, sokkal inkább legyenek nekik új otthonok, mint hogy eladjam pár fillért, vagy kidobjam őket. Mindenesetre remélem, hogy jól szolgálnak mind. Majd, ahogy mondják, a stílus a legfőbb, vagy talán már nem tudom. Meló frissítve elvarázsolva. Menj a Reno által megadott koordinátára. 1,7 kilométerre van. Mi hova tökönbe izé kell menni? Jó. A Lelle Parkba. Vagy mi ez a hely itt? Akkor menjünk oda. Érdekesek ezek a mellékküldetések. Na. Milyen gyorsan ideértünk mi? Ó, bazzeg. Jó lesz itt fényes lappal üzletelni, nem? Hello? Látlak. Bazd meg, én is. Itt vagyok előtted. Yeah? Könyvért jöttem. Spellbook. You got it? I do indeed. Tucked away somewhere safe. You want coordinates? I need to see my money. Várja, megpróbálsz átverni, nincs üzlet, tartsd meg, 7300 fizetsz rendben, hű, a szolgáltatás a hard drive-en mostanában elég szar, akkor cégesként válaszolok. Ouch. Hardwire customer service just ain't what it used to be. Huh? I have no idea what you're talking about. Sure you do. Got a pretty good idea of who you are. Bargain basement dress suit, back alley implants. You are almost a cutout from a corp recruiting brochure. Hang on, this is fun. Let me guess. Found something in a dusty corner of the warehouse, trying to hawk it off on the side. Oh, what would your manager say? I mean, not like your KPIs can include your under-the-counter deals. Oh, the fuck you want? Árengedmény, hatalmas árengedmény. Azt mondja, ne tegyél semmi ostobaságot. Nézzük meg ezt, hogy 1800 odaadja. Something real. Keep me from calling your boss. Oh, get fucked, scop shitter. Great, got that out of your system. Now let's get down to biz.
We got a deal, or do I gotta make some calls? Just flicked you the coordinates. Mm-hmm. We'll see. Reno koordinátákat küld neked, öröm veled üzletelni. Hát gondolom. 50 méterre van. Ott lent. El ne tűnjél nekem, mert felrúglak. Szerintem amúgy abban a táskában volt bent. Hogy ezt miért nem vette észre? Nyisd ki a rejtett készletet. Mentsünk egyet. Fuck. A Zetatech XPR. Gotta be like 50 years old. Least that. Had one, you know. Top of the line back in the day. Nyisd meg a színánk menüt és fejtsd vissza a varázskönyvet, opcionális. Jó, biztonság feltörése. Tárgykészítési ábra. 55.1c. FFBD, azt mindenképpen meg kéne csinálni. 55.1c FFBD. E 9BD 55. Jó. Menj vissza Nixhez. Jó, menjünk. Ott a gyorsutazópont. Akkor irány vissza. Ez egy gyors meló volt. És most kéne mondjuk Rogue-gal beszélni? Esetleg. Vagy most kellene mondjuk Judyékkal beszélni. Na, majd meglátjuk mindjárt. Mindjárt eldöntöm, hogyan legyen, miként legyen. Innen hátról nem tudok bemenni Nixhez? Elvileg, de. Csak mert nem akarok Rogue-ékkal találkozni még. Milyen érzés Rogue-gal dolgozni? What's it like, working for Rogue? It's fine. That's it? Fine? You want info on Rogue? Ask her yourself. I'm sure she'll be ever so obliged. Jó. Ismerlek valahonnan, mint céges. Know you from somewhere. Sorry, you've got the wrong guy. Wait. The negotiations between Arasaka and N54, that cyber psycho scandal in the Defense Department. You used to work for Arasaka. You were behind the leak, weren't you? Thought you got flatlined, and yet, here you are at the afterlife. A fellow ex-monochromer, I see. Only thing I miss is the clean air. Jó. Meg tudsz nekem tanítani... Meg tudsz tanítani nekem valamit? Listen, from one netrunner to another. Got any pro tips you could spare? Don't see why not. If you're cool with Rogue, you're cool with me. I can sell you a few tricks of the trade from the Bartmoss era. Rach Bartmoss. The Bartmoss. Tell me you're not fucking with me. Before dropping off the grid, he unleashed a slew of ice-breaking grams and protos in the darkest corners of the net. Heard how paranoid he was. Any idea what happened to him? Who knows? But I was able to dig up a few classic Bartmoss relics. Here, let me show you. Igen. Pingelés. Nullába kerül. Jó, megvesszük, nem értem.
Fegyverzavar, fertőzés, kiberverhiba, mozgástönkretétel, rövid zálat, kiberverhiba, hangsok, fütyülés, fertőzés, fegyverzavar, erősítés, hívás, összetevő, optikoidintes pingelés, rövid zálat, túlmelegítés. Ezeket én már eddig is tudtam. De azért köszi. Jó, nálam van a könyv. So, you got the book? You got my eddies? As I says, V, I am a serious man. Amount is agreed. All yours. A tablet jóval többet ér. Te tudod, én is tudom. Hold on. Hold on. The tablet's worth heaps more. I know that and you know that. Maybe it is, but I offered you a price and you accepted it. Any contract can be declared null and void when a party thereto is proven to have acted in bad faith. Alright, have it your way. You are hereby awarded a bonus. Pleasure doing business. 16 000, az igen. Later. V, word of advice. Don't pull shit like that with me. Just don't. Jó. Átutalás megérkezett. Oké. Ennyi? Jó, akkor ennyi. Hát akkor ez ennyi volt. Jó, mellékes melók mi van még itt? Ugye Chipinin. Nem tudom, még nem. Olvasd az ismeretlen által küldött üzenetet. Hidd vissza Elizabethet. Menj Judy lakására. Olvasd az ismeretlen által küldött üzenetet. Ez melyik? Legsötétebb óra. Van olyan üzenetem, amit ismeretlen küldött? Na és vajon melyik lehet az? Ismeretlen szám. Itt van né. Találkozunk a Hotel Motel 210-es szoba. Mit akarsz? Erre már nem jön válasz. Jó. Akkor menjünk a Hotel Motelba. Ja, igen, erre van a kijárat, jó. Most hirtelen nem tudtam, hogy hol vagyok. De akkor vissza a motelba. Mondjuk, hogyha ezt tudtam volna, hogy oda kell menni, akkor Meredittel való kalandozásaink során tököt is megejtettem volna. Akkor menjünk, nézzük meg. Ki a tököm ez és mit akar? Ismeretlen szám meg azt mondja, hogy menjek a Hotel Motelba. És nem válaszol a kérdésre, hogy mit akar. Mondjuk lehet, azt kellett volna föltenni, hogy ki az, nem? Meg lehet arra se válaszolt volna. Na mindegy. Addig fészkalódok, amíg a játék be nem tölt. Eléggé híres ez a Hotel Motel ezek szerint. Hova kell menni? Első emelet? Ja, valóban ide. Na mentsünk egyet. Zárva, zárva. Zárva. Zárva, zárva. Started to think you wouldn't show. Shouldn't have, to be honest. Why not? Normally only work with fixers. Clients that avoid them tend to be bad news. I just care about my privacy. Miért? And why is that, if I might ask? This is why. Fuck me. It's you. It's me, Lizzie Wizzy. Oh. Sit, please. Let's talk. Na csücs. Okay, so what's this about? Igen. I think you can guess. I'm in trouble. Uh-huh. And what kind?
Good question. Been a rough year. Creative block. Can't even say the last time I made anything worth listening to. And to make things worse, I fell in love. Az csak nem probléma, nem? Not the worst thing in the world. It is to me. I have something to say, and that, it's a distraction. I need to focus on my art. So, we're talking a man, woman? Oh shit, these hands. Sometimes it seems like I just brush something and sparks fly. Anyway, a man. His name's Liam. Liam Northam. Been together a few months, but I think he's cheating on me. Miből gondolod? Okay. Why the suspicion? It's so cliched, it's embarrassing. Whispered phone calls in the bathroom, strange receipts, secret meetings in the middle of the night. Any specific event come to mind? My mind... That's a touchy subject. Why? Don't know each other well enough for that, V. Jó. Rákérdeztél? Talk to him at all? Tell him to his face? You're adorable. Imagine this. We're never alone. Not really. Always surrounded by assistants, PR reps, makeup artists. I stop smiling at him for 1 millisecond, it'll be all over every scream sheet in this town. Understood. No, you don't understand. Not until you've lived it. Millions of eyes trained on you constantly. It can be beautiful. And terrifying. Jó, és akkor Liam kicsoda? Northam. Nope, don't know him. Tell me about him. 40-ish, sensitive, guy who never wanted for anything. You know the type. I heard they exist. How'd you meet? He's my manager. I know how it sounds. I never meant to. He's not even my type, but... But? Your body can be chrome, but the heart never changes. It wants what it wants. Jó, és akkor miért kellek So én? what's my role here? What do you want? Proof. And then I'll end things. For good. Liam goes to Riot all the time. Think he meets someone there. I want to know who. You'll find out for me? Pénz? Not so fast. Scratch? You'll get it. Sure hope so. Question is, how much? God, how mundane. No idea. Scads and scads of scratch. You happy? Uh-huh. You know, for us mere mortals, the mundane matters. Sometimes means the difference between life and death. Don't lecture me. You want the job or not? Jó, Count on persze. me. Perfect. Remember, I want specifics. Details. Recordings or pics if you can. Sure. Keep it in mind. Good. Now go. Átutalás érkezett, még egyszer köszi. Mennyi érkezett? Azt nem figyeltem, nem láttam. Menj le este a Riodba és keresd Liamet. Ide? Mennyire este? Azt tudom, hogy hány óra van most jelen pillanatban a játékban. Dél? Az jó. Nem annyira nem jó. A nagy mamlasz. Beszéljünk a zsarukkal? Nem, ezt akarom megcsinálni. Úgyhogy csináljuk. Ha kell, akkor időt ugrok, igen. Nem akarok én itt össze-vissza szórakozni. De jövünk a Riothoz, aztán időt ugrunk. Megvárjuk, amíg este lesz. Mondjuk nem szeretem, hogyha este van. Bár nem, az attól függ, igen. Tehát van egy-kettő helyszín, ahol igen szeretem. Na, időugrás, várakozási idő. Az este 8 óra már elég lesz, nem?
Mi van? Where you going? Club's closed. És mikor lesz nyitva? Bassz meg. Hey. Most nem tudsz időt ugrani. Miért nem? És most? Még egy órát. Where you going? Club's closed. Mikor nyit? Éjfélkor? Vagy mi van? Szórakozik itt velem a játék. Jó, hát akkor... ugorjunk 2 órát. Este 11-kor azért most már csak nyitva van ez a szar, nem? Looking for a guy. Where you going? Name's Liam. Club's Liam Northam. closed. Know where I could find him? No, you can fuck off, Merc. I ain't talking. Figyelj, sürgős a Listen, dolog. it's important. Yo! Your ass be slow! Mi? Most mi volt? Na, ezt akkor még egyszer? Looking for a guy. Name's Liam. Jó, ezt hallottuk, No, you igen. can fuck. Listen, Sürgős it's a dolog, important. igen. I'm sure, to you, me, couldn't give a flying fuck. Ejjjj. Egyre inkább benne van az emberünk a falba. Úgyhogy ez így nagyon nem jó. Kérdez Liamről, opcionális, igen. Keres bizonyítékot Liam árulására. Akkor még egyszer. Most már nyitva van. You look okay. Go in. No messing around. Jó. Akkor kicsit odébb kellett jönni, hogy a rendszer be tudja tölteni. Jó. Akkor csak ennyi volt a probléma. Hello? Kivel tudok itt beszélni egyáltalán? Hogyha én ezt itt lehekkelem, az úgy problémás? Tűnik annyira nem. Biztonságos a hely. Legalábbis annak tűnik. Na, menjünk magasabb helyre. Hey, Linda. Champagne to the VIP room, stat. Okay, just let me give 3 their check. Liam Northot Looking for keresem. Liam Northam. Ah, that one. Fuck. Can't stand that gunk. Bad tipper. Uh-huh. Plus, he's a jackass. Output's even worse. Output, huh? Interesting. Anyway, where's he at? You know I can't tell you that. Jó, Look, itt I'll van. pay. Make up for all those bad tips. In the VIP room with some new output. Ordered champagne, so it's a party. But, you didn't hear it from me, yeah? Sure. Kösz. Ó, bassza meg. Egy. Ja, jó a zene. Rohadtul nem lehet bele hallani semmit. Menj a VIP területet, keres bizonyítékot, jó? Hozzáférés engedélyezve. Hát ahhoz képest rohadtul nem akarja kinyitni, na végre. Ez a terület még mindig biztonságos. Az zárva van. Igen. Nem tudom, hova jutottam el.
Ez a VIP terület? Szerintem ez nem, ez a rakodó. Aha, hogy van itt egy lift. Igen. Akkor földszint. Megjöttünk szerintem. Right, let's see what's here. Nézd meg a biztonsági számítógépet. Alkalmazott kitűző, jó. Legsötétebb óra, igen. Keres bizonyítékot, nézd meg a számítógéphez csatlakozó kamerákat. VIP szoba, igen. Lift, jó. Helyi hálózat. Liftbe, online figyelőrendszer, igen. Csatlakozhatott eszközök 6. Átvétel távolról. Champagne? Nice surprise. Consider it a token of my gratitude. I know you don't often agree to use the relic, but, well, you don't usually make an engram of a living person either. Oh, come on. Arsak has taken a keen interest in Lizzie's career. Be a shame if it ended prematurely. A backup copy seems to be the most sensible solution. About that, once you made the backup, can you tweak it to remove undesirable traits? Because Lizzie, ever since her conversion, she hasn't been herself. I'm afraid that's impossible. Engrams saved in the Secure Your Soul program cannot be edited. But how significant would these edits be? Significant. Sometimes I don't even recognize her. Other times, never mind. Let's have a drink. To our partnership. Oh, fuck. You heard what I just heard, right? Relic. They want to do her like they did me. Úgy tűnik, igen. Not exactly. They wiped you. Here, they just want to make a backup. A backup? V, we're talking about a person, not your vacay snaps. Guy didn't even ask. He's just going behind her back. He's got no right to do it. Nobody has that right. Especially without her knowing. Ah, shit. How do I even tell her? Don't have to. Camera in there. Where there's a cam, there's footage. Dobd a klub biztonsági felvételeit. Nem így. Nem így. Így. Köszi Johnny, de most az egyszer egyetértünk. Hívd fel Lizzit. Innen hívjam fel. Végül is. Na, telefon akkor. Hello? V? What's up? Van néhány infom. Got some intel on Liam. And? Is it what I thought? Rosszabb. No, worse, Lizzie. Much, much worse. What do you mean? Listen, don't know the deeds. But Liam, he wants your engram. Wants to copy you. What? But why? He said he's afraid. For you. And of you. No. No, I don't believe it. You hear me? Not a single word. You're lying. Bárcsak hazudnék, az egészet felvettem, itt van. Here, listen for yourself. No, no. It's... No. Fuck! Jó, hát ez ennyi volt. Úgy tűnik. Jó, akkor kész. Ez egy rövid történet volt. Vörös próféta, igen. Most, hogyha este hívom fel ezt a Bassizist, akkor esetleg működhet? Vagy hívjam, még megnézzük ezt a Bassizist, hogy fel tudom-e hívni. Megnézzük, hogy vele mi a helyzet. Most így hajnalok hajnalán. Nem. Őt nem. Akkor van nekem egy Elizabethem. Ki az az Elizabeth? Ő az? V, I'm glad you called back. I really hoped you'd see the sense of it.
I assume you're ready now to meet, talk about the job. Ja, igen, tényleg, de találkozhatunk. Let's do that. Emlékszem rá. I'll send you the address. See you. Találkoz Elizabettel, jó. Hajrá. Irány a színpad mögött akkor. És akkor... meg kimegyünk itt. Várja, nem itt le kell menni. Menj már odébb. Kicsit már is agresszív lettem, mint Johnny. Ja, várj, itt a gyors utazás. Oké. Hát fasza, mert nincs a közelbe sehol egy gyors utazó pont, ami közel lenne. Hát... menjünk oda. Talán az jó lesz. Talán. Legalábbis bízzunk benne. Na nézzük. 350 méter, hát akkor hívjuk a mocit. Állj meg. Köszi. És megint fekete a hajunk. Megint nem töltötte be. Na mindegy. Megint John is lett a hajunk. Ez is Johnnynak a hibája. Hülye erekje, nézd meg, effétában változtatja itt a hajszínünket, nem? Jó, már látom, hogy hol kell bemenni. Na, hihetetlen, micsoda kibaszott seggfej, küldöm a díjat. Ne is mondd, remélem kialakul ez kettőtök közt. Mindegy, ne is mondd, talán ez így elegendő. Számítok a diszkrécióra, igen, ne is mondd. Egy kis bónusz. Nem tudom mi a bónusz, biztos. 1200, jó, köszi. Are you V? Az. Please, step in the vehicle. Köszi. Végre valakik szállítmányozzák a seggemet. Hello, V. I'm Jefferson Perales. You've already spoken with Elizabeth, my wife. Örültem. Hello. Nice to meet you, Mr. Perales. Mrs. Perales? Right again, Liz. You see, my wife is a great judge of character. Said this would work. Now I see why. Miről van szó? What do you got for me? Carter, let's go. Elizabeth? Well, as you're probably aware, Mayor Lucius Rhine recently passed. We want to know how, why, whatever else is pertinent. A halál az nem volt titok, sajtó lemaradt valamiről, vagy mi It was all van? over the news. Of course it was. Media feasted for weeks. Pieces like that are their lifeblood. Right. Think they missed something? We have reason to believe they did, yes. De amúgy az ügy le van zárva, nem? Case is closed already. It is. Of course, the police wrote it off as natural causes. Rhine passed at home due to a cardio implant malfunction. But we're left wondering about the cyber psycho attack at City Hall a few days earlier. The police say it was completely unrelated. Van valami köze a közelgő választáshoz? These suspicions of yours wouldn't have anything to do with the upcoming election, would they? Of course they would. If Lucius Rhine was murdered, we want to know. Need to know. Jó, és miből gondolják, hogy a zsaruk tévedtek? What makes you think the cops got him wrong? Got any evidence? Shortly before Rhine passed, he made cuts in the NCPD budget. Perhaps got on someone's bad side that way. In any case, we have the cyber psycho attack on a BD. Our chief of security scanned it but didn't find anything out of the ordinary, so to speak. We need a braindance editor, a real one. It's raw footage. The braindance. It has to be back where it belongs today, or a lot of people will be in a lot of trouble. If you agree to help, you can see it right now.
Honnan szereztétek? Where'd you get the scroll? Ryan was making a public appearance. BD scrolling standard procedure for events like that. Following the attack, the NCPD impounded the footage as evidence. We had to pull many strings to extract it. Jó. Alright. Adjátok, See what I can megnézzük. Excellent. We'd be happy with any find that would clarify things. Alleviate lingering doubts. Ezt is nagyon-nagyon rég csináltuk, ezt a fajta nyomozást. Úgyhogy remélem, hogy okosak leszünk, ügyesek leszünk. Well, what do we got here? Question is, what are you doing here? My brain too, isn't it? And this time, don't go scrolling every ass you see. Eyes on the mayor. Stuff belongs to City Hall. Let's make it PG. Jó. Először végignézzük az egészet, hogy mi történt, jó? Hold it! Stop right there! Slow your roll! River Ward, NCPD. Police. Let him in? Let him wait. It's important. Gotta speak to the mayor's chief of security. Preem, do it after the conference. Az igen. Ennyi? Kész? Jó, hát akkor újraindítás. And this time, Állj, meg, várjál. eyes on the mayor. Stuff belongs to City Hall. Let's make it PG. Na itt álljunk meg egy pillanatra. Nem, meg kicsit menjünk tovább, igen. Mit kéne itt látnom? Who's the Hulk guy? No idea. Those ass clowns are all the same. Weldon Holt polgármester helyettes, de álljunk meg egy pillanatra. Polgármester helyettes, Night City dekontrollista pártja, Ryan Bulldogja, vagy Ryan Bulldogja becenév. Már egy rétegváltás, ugye shift-tel lehet, ugye hőérzékelés az nem nagyon volt. Nem nagyon volt itt változás. De a hangban volt valami. Várjál. Tekerjük vissza. Jó, menjen előre. Na itt van valami. Second conference in 3 days. No idea what this blitz is for. That's why I'm mayor and you're not. Now's when we need the visibility. You're spreading yourself too thin. I'll rest tonight. My room at the Red Queen's race is ready. Yes, of course. Good. Now go. Gotta practice. Red Queen's race. Cause any interest in zaps? Sure, bunch of old Brit farts in powdered wigs shouting, "Off with their heads!" You know, you're allowed to say you don't have a clue. Állj meg, réteg, változás. Na. Vizsgáljuk meg ezt az ajtót. They left literally seconds before the attack. Looks planned. Like it was done on purpose. That or the psycho saw his chance and took it. Don't get paranoid on me. Jó, álljunk meg. Jó, mehet tovább, ugye ez az a fickó, akinek az emlékeibe vagyunk. Hold it! Stop right there!
For your Pörgessünk bele, role, igen. reward, NCPD. Police, let him in? Let him wait. It's important. Gotta speak to the mayor's chief of security. Dream, do it after the conference. Cop wanted to tell security something. Probably that he was standing by to lick Ryan's butthole. Valószínű, ja. Na álljunk itt meg, mert itt van valami megint. Biztonsági kamera képernyő. Terminal crashed right as he went through the gate. Glitch was no accident. Nah, seen stranger coincidences. Like? Like when you bang some chick and then her sister later, same night. And it turns out they're both sisters of God. That really happened to you? Nah, but it could've. Megáll. Could have chromed half the city with what he was packing. Probably what happened. Body disappeared from the morgue, sight unseen. And then some pig got himself a new set of wheels and an ugly-ass suit. Know that? You're just talking out your ass again. Once you've seen all I've seen, don't need to know things to know them. People are the same everywhere. Okay, it's coming out your ass. Well. Na, megállni. Szóval... Péter Horváth. Nincs elköteleződés, igen. Foglalkozás eladó. Kopaszodó férfi 40-es évei közepén kötőhártya alatti bevérzés. Csúcskategóriás harci kiberver. Ez biztos nem volt olcsó. Jó, de itt van valami izé is. Valami beszélgetés is. De ahhoz vissza kéne tekerni az elejére. Nem tudok oda kimenni. És hogy tudom ezt lehallgatni, várja. Á, így. Na, az előbb megvolt. Á, így, jó, oké. Nyöszörgés, igen. The tune. Don't recognize it. Tune. What he's humming. Wouldn't call that a tune. He's really into it. Jó, ennyi. Kiléphetünk akkor. Amit tudtunk, azt megnéztük. Igen, vannak gyanús momentumok, gyanús dolgok. Itt. Pont akkor léptek le, amikor jött ez a lény. Pont akkor szaródott el a kamera, amikor átjött ez a zsaru rendőr. Ez a fickó. Nekem is ugye zsarúnak adta ki magát. Na, hadd nézzem, mi a helyzet. So, any thoughts? Did you see anything suspicious? Anything at all? Or are we paranoid? Már most én googolok? Nem. Még korai lenne megmondani, puszta véletlennek tűnik, lehet, hogy igazuk van. Lehet, hogy igazuk van, talán ez Whole thing stinks worse than Coronado Bay in July. Huh. So suspicions confirmed. Any questions at this point? Miről szólt a konferencia? Conference. Why was it held? For no particular reason. Ryan liked the sound of his voice and seeing himself on TV. Yeah, that sort of thing. As far as I recall, the drop in Night City's violent crime rate was the excuse for this one. Ryan came out to tout it. Sorry, drop? Ryan reclassified Pacifica an independent district. Stats for that part of town stopped counting. Ha, clever. Jó, ki volt az a Holt? Who's Holt? Ryan's deputy, and his bulldog, so to speak. Running in Ryan's place now. Ez a vörös királynő versenye. Az micsoda? Red Queen's race. What is it? Got me. Never heard of it. Sorry.
Ki az a zsaru, aki megmentette Cop Ryan-t? who saved Ryan. Know anything about him? Detective River Ward. Good guy. We worked a few cases together. You want to talk to him? I'll put you in touch. Kinek van hozzáférés a biztonsági Anyone terminálokhoz? else besides Ryan's detail have access to the terminal? NCPD. That's it. Jó, a polgármester személyes testőrségét is a rendőrség állja. Mayor's hustle. They NCPD? No. All handpicked by Holt. And on a corpse payroll. But there are ex-cops among them. Jó. Sheesh. Ward had great timing. Either has crazy good luck or had a source. Got good info. I'm gonna need some of each. Well said. Sending you his deeds. If you need anything else, let us know. We'll help. Köszi. Érdekes. Hív fel varnyomozót. Hívjuk. This is Ward. Who am I talking to? Name's V. Looking into the death of one Lucius Rhine. Wonder why? You're not a cop. Magánnyomozás folytatott, tudom, hogy próbálta figyelmeztetni a polgármestert. Ez. Listen, I know you tried to warn Ryan about the cyberpsycho. What else do you know? That you'd best meet with me. All right. I'm headed to Chubby Buffaloes. Be there stat. 1,2 kilométer. Bocsi, nem tudnátok el... Nem tudnátok engem is elvinni? Nem kell, van egy gyors utazás. Jó. Meg jó, hogy a gyors utazó pontok közel vannak ezekhez a történetekhez. Na. Egy mentés, aztán hajrá. Nem ezt a helyet rabolták ki múltkor? Someone here to see you, looks like. Wonder what about? Varnyomozó? You River Ward? In the flesh. V, right? My partner, Detective Hun. Húzódjunk félre, beszélhetnénk 4 szem Mind if közt. we step off to the side? Han and me, we're like one mind. Got no secrets. You really intend to work with a merc? Don't know what I intend just yet. For now, gonna see if I hear anything new about Ryan's death. You back on that? Boss already told you to drop it. Don't make him say it again. You know he hates to say things twice. And if you couldn't give a rat's fat ass about any of that, heed my advice. As your friend, just let the case go. See me do anything? Just sitting here, sipping coffee, listening to gossip. Fine. Do what you want. I'm not about to be part of this. Gotta go get my little girl anyway. And you two at least find a quieter corner. Wouldn't want to be overheard. Okay. Talk. Társa nem rajong a magam See, fajtáért. Detective Han's not a fan of edge runners. Don't take it personally. Detective Han's not a fan of anybody, except his daughter. You wanted to talk? For the attack, you wanted to talk to Ryan's hustle. Get some info to him. What was it? Let me ask you a question first. Why do you got your nose in this? Who hired you? Nem adom ki az ügyfeleimnek a nevét. Sorry. Never give up the names of my clients. Well then, I'm sure you've got plenty of other leads besides me. I mean, I sure hope so, 'cause I'm not telling you a thing. And I'm not being mean or nosy, nor is it personal. Just covering my own ass. My own safety's at stake too. So, before I open my mouth, I need to know whose ears are listening. Jó, akkor ez a Peralez. Liz Peralez hired me. And her husband, Jefferson. The presumed future mayor. Guess I could have seen that coming. Know what?
Han was right. Acoustics are a little too good in here. Got my car outside. Okay, sure. Jó, menjünk. Mondjuk most már, hogy egy nyilvános helyen itt elmondtuk, hogy te miért dolgozol, én kinek dolgozok. Elég indokot adtunk arra, hogy valaki leadja a drótot és hogy utánunk jöjjenek. De semmi gond, semmi gond, semmi gond. Na hajrá! Some of the boys from the precinct saw Horvath around Arroyo, shooting up dumpsters, hollering how he's got to meet with the mayor. Brought him in. Brought who in? Peter Horvath, cyberpsycho who attacked the mayor later. They took him downtown, but then he got lost before they could get his statement. Tehát úgy döntött, hogy figyelmezteti a polgármestert. So you saw him as a potential threat, decided to warn the mayor. Just like that? 'Cause you got a good heart? Make it sound like that's something to be ashamed of. Shamed? No. It's not something you see every day. Jó. Tehát elveszett, és azt hogy érted? Said he got lost. How's that happen? What's it mean? It means someone didn't want him counting roaches in a cell that day. Before you ask me, no. I got no idea who. My turn. Why's Peralez looking at this now? Why does he want it done unofficial, on the hush-hush? Mert talán félnek valamitől. Just be scared. Doesn't want the job of a guy who just got carried out feet first? Who would? Vagy befeketíteni Holtot, igen. As I see it, Peralez is up to smear Holt. So he thinks Holt's involved? Dunno. But even if he's not, a murdered mayor isn't great optics for his deputy. Jó, a vörös királynő verseny az Red micsoda? Queen's race. Heard anything about it? Know what it is? Maybe I have. Maybe I do. It got anything to do with Ryan? Guy was headed there the day he died. Fine. We're gonna see my CI. All I've heard, it's some fancy-ass club. No idea where to even look for it. CI might know. Then we'll go talk to the woman Horvath worked for. Or actually, we could see her first. Up to you. Me? Sorry, we? Can't shake this case. Something's up. Just look how quickly it was closed. This way, you can get your job done, while I find evidence that gets my chief to reopen the case. Win-win. So, where to first? Jó, keressük meg először meg a főnököt. Let's go see his boss first. Guy who can afford all the chrome he was decked out in should have the scratch for psycho-muting meds, too. You better check it out. Okay. Utazás átugrása? Hát, ugorjuk át. Nem tudom, hogy hova megyünk. Lehet, hogy egész negyedet átívelő kocsikázás lenne itt. Azt meg azért szerintem fölösleges lenne. De mondjuk lehet, hogy közben tudtunk volna beszélgetni. Mindegy. Most már átugrottam.